kis kulisszatitok, én nem nagyon tudom általában addig a pontig, amíg a mikrofon elé ülök, hogy miben leszek benned, és általában el is felejtem, amint eljövök, mert hogy elég sok mindent csinálok életemben, úgyhogy nem nagyon, nagyon kevés az olyan anyag, amin én dolgozom, és általában megmarad bennem annyira, hogy aha, ezzel jó volt dolgozni, most akkor üljünk be és nézzük meg rendesen, mint egy néző. Szoktál olyat amúgy azért időnként? Megnézni? Igen, ugye az egészet egyben, hogy Igen, általában egyébként hát nyilván két fontos vezérelvem van, vagy azért, mert a saját munkámat szeretném egybe megnézni, hiszen amikor dolgozunk rajta, akkor utána nincs alkalom arra, hogy visszahallja az ember. Ráadásul nagyon nagy moziknál nincs élvezhetőségi faktora a munka közbeni változatnak, mert mind a képi anyag fekete-fehér feliratokkal teli, helyenként le van teljesen takarva, és csak a szája látszik a szereplőnek, vagy a feje, tehát élvezhetetlen. Mind hangzóanyagban nincs zene, nincs zörej, semmi, tehát ugye teljesen külön sávokat adnak hozzá, hogy semmi ne zavarja a dialóg felvételt, ezért semmit nem hall az ember minden. És akkor azért nyilván egy tök steril anyagra dolgozni, az nem jelent, abban nincsen élvezeti faktor. Olyankor az ember kíváncsi, hogy akkor mit alkotott a végén, és nyilván van az a verzió, amikor egyébként maga a film iránt is felkeltődik az érdeklődésem, és van az, hogy megcsináljuk, elfelejtem, és hónapok, évekkel később találkozom vele. Ez én vagyok ebben. Igen, emlékszem, ezt meg is akartam nézni, de már teljesen elfelejtettem. szájáról felismerted, nem?